úszod. Jön, gyorsan szív. Kurva anyának. Rohadt kurva anyának. Kurva rohadt anyának. A büdös kurva anyátokat! A büdös kurva rohadt anyátokat. A rohadt kurva büdös anyátokat! Büdös A kurva anyátokat! büdös kurva anyát. A kurva anyádat! A büdös kurva. A büdös rohadt kurva anyádat! A büdös kurva rohadt anyának. Kurva anyát. Kurva anyátokat! Kurva anyát. Kurva anyát. A személy piszkos büdös rohadt Kurva anyád. anyátokat! Hülye kurva anyát. Kiért? Ki? Főj, mi van? Gettihez. A kurva anyádra. Kapunk. Kurva anyád. A kurva anyád. A kurva anyád. A kurva anyádat! Bassz. A kurva anyád. Kurva anyátokat. Úgy azt a jó büdös kurva anyátokat! Kurva anyád. A kurva anyátokat! A kurva anyádra. Na most már a kurva anyátokat! A rohadt kurva anyádra. A kurva anyádba.